fogok valamit az asztal alatt, ami ilyen vastag, gyerekek, kb. Ekkora és kőkemény. Az pedig nem más, mint a grépi, úgyhogy kóstoljuk meg. Nagyon vártam már, hogy kijöjjön, ugye ez a De VR-nak és José atyának a közös itala, ami kék szőlő ízű, és ami elsőre feltűnt, az az, hogy nagyon jó minősége van a csomagolásnak, nagyon jó a tapintása. Arra vagyok kíváncsi, hogy ennek ez a műszőlő íze van, vagy valamivel tényleg más, mint mondjuk egy, nem is tudom, van ez a, minden gyümölcsnek van ez a mű íze, tudjátok, hogy miről beszélek. Hú! Ez nem az a műszőlő íz. Na, ez nem az a műszőlő íz. Semmiféleképpen, ez sokkal jobban ná. Bár amúgy egy dologra még kíváncsi vagyok, hogy van-e ennek vajon színe? Uff, azt nézzétek, skacok, mintha valami komoly rozé lenne, vagy nem is tudom. Jaj, engem meggyőzött, gyerekek, kajak. És ez amúgy nem reklám. Amúgy nem rossz, kell kis hűsítő.